Sziasztok, én Levék, és köszöntök titeket ebben a mai videóban, itt van velem Gábor. Sziasztok! És hát ebben a mai videóban a Nagymarosi templomról fogunk beszélni. A templomnak 4 bejárata van, altemplommal. Van egy főbejárat, van egy oldalsó bejárat, és van egy az orgonához a minisztrások be szoktak menni. A Nagymarosi Szent Kereszt felmagasztalása, Római Katolikus Műemlék templom 1771-ben barokk stílusban épült. Leonard Shadi, nem tudom, hogy kell ejteni, kamarai építés tervei szerint. A templom versenyről annyit szeretnék mondani, hogy a főkapu bejáratát 1509-ben készült, és akkor lett kész teljesen, és nagyon szép lett. Az oltár mellett van két angyal, szombor, a szószék, meg angyalok vannak rajta, akik egy bibliát olvasnak. Van még az orgona, pécsi mester munkája, 1903-ban állították fel, 580 sépje van, az eléggé sok emberek. Freskót, a belsejét a freskónak, azt Lor Ferenc dekorálta és készítette 1227-ben. Szentély falképei, a nagy Konstantin császár van rajta, mennyezet képei, szentély felett az atyát ábrázolja, előtte a galamb képében a szentélyeket látjuk. Középső részén Jézus Krisztus ábrázolja, mert a valós alakokkal egy apáca, egy szerzetes, svájci gárdista található. Annyit még a szentélynek a falképeiről, hogy a oltár mögötti kép az a Heraklius császár, és a orgona felett Szent István király felajánlja az országot a szűzadalának, ott az látható. És hát igazából ennyit a Nagymarosi templomról. A templom téren található egy nagyon szép kert, a közepén található Szent István és Boldog Gizella. És hát itt ezek találhatók. Plusz van neki egy bicikli tárolója, és a templom meg van világítva. Erről a templomról. Ha tetszett a videó, akkor nyomjatok rá egy lájkot, és iratkozzatok fel. Én Levi voltam. Én meg Gábor. Sziasztok!